Szia! Örülök, hogy benéztél hozzám! Ezúttal egy fűszeres krumplipürével töltött, sós, keltésztás finomságot hoztam. Maradék krumplipüré is felhasználható hozzá. ...180 g langyos vízbe belemorzsoltam 15 g friss élesztőt. Adtam hozzá egy teáskanál cukrot, és félretettem pár percre. Közben kimértem 300 g lisztet, adtam hozzá egy fél teáskanál sót, 15 g étolajat, ez körülbelül 1,5 evőkanálnyi, és az élesztős vizet. Majd az egészet alaposan összegyúrtam. Akkor lesz jó, ha szépen összeáll a tészta, és már nem ragad az edényfalához. Letakartam, és meleg helyen 1 órán át keresztettem. Közben megtisztítottam, és darabokra vágtam 450 g krumplit, és sós vízben puhára főztem. Egy újhagymát apróra vágtam. A megfőtt krumplit leszűrtem, és krumpli nyomóval összetörtem. Belekevertem az újhagymát, borsot és fűszerpaprikát, és a legvégén adtam hozzá még egy kevés sót, mert úgy gondoltam, hogy ezt még igényli. Amikor megkelt a tészta, kinyújtottam téglalap alakúra. A felületét lekentem egy kevés olajjal, és eloszlattam rajta a krumplipürét. Volt egy kevés trapista sajt a hűtőben, így azt is rászórtam. Lehet úgy, hogy feltekered és utána vágod szeletekre, de én már fordítva szoktam készíteni, előbb felcsíkozom, majd a csíkokat tekerem fel. Így sokkal formásabb külsőt kap. Tizenkettő csigát kaptam. Beletettem egy sütőpapírral bélelt tepsibe, és letakarva pihentettem 30 percig, miközben a sütőt is bemelegítettem. Szépen megnőtt közben a tészta, így mehetett is sülni, 200 fokon 20-25 percig sütöttem. Még forrón lekentem egy kevés tejjel, de ez szerintem el is maradhat. Hihetetlenül puha lett, és nagyon finom. Remélem, te is kedvet kapsz az elkészítéséhez. Köszönöm, hogy megnézted a videót, legyen szép napod!